Szép jó reggelt, sziasztok! Folytatjuk Sánghaj felfedezését. Koreában és Japánban sajnos lemaradtunk róla, viszont itt Sánghajban elvileg ma kezdődik a tavaszi fesztivál, itt a Gucun Parkban, és nagyon remélem, hogy meg tudjuk nézni a Cherry Blossomot, azaz a cseresznyefa virágzást, bár még hideg van, lehet, hogy még nem nyílnak, de elvileg mától van ez az attrakció, úgyhogy nagyon remélem, hogy látunk valamit, mert több mint egy órát metróztunk a városközpontból, úgyhogy lássuk azokat a cseresznyefa virágokat. Ugye az emberek általában Dél-Koreára és Japánra asszociálnak a cseresznyefa virágzással kapcsolatban, de itt Sánghajban is állítólag nagyon menős program ez, és ebben a Gucun Parkban több mint 16 000 cseresznyefa van, úgyhogy tényleg remélem, hogy virágoznak már. No, és már a parkban vagyunk. A belépő egyébként 20 helyi pénz, az nagyjából 1000 forint, nem vészes, és bizony már kezdenek virágozni a fák, bár az előrejelzések szerint nagyjából 2 hét múlva lesz a csúcsidőszak, akkor lesznek a leggyönyörűbbek. Most még egy picit azért hideg van itt, csípős idő, de azért már bújnak elő a virágok. A park területe hatalmas, van itt csónakázótó, illetve nem csak csónakázótó, vízisportokat is lehet ott űzni, van a madárpark is, ha jól láttam fizetős, oda nem mentünk be, illetve hát a park sztárjai, a virágzó cseresznyefák. Ezeknek a fáknak a fajtája egyébként a kanzakura, amelyek a japán szakura családba tartoznak. A szakura egy japán szó, amelynek jelentése cseresznyefavirág, és ezek a fajták egyébként nagyon korán virágoznak, február végén, március elején. Most ugye március 9-e van, és látszik, hogy milyen gyönyörűen megindultak. Ide pedig az van írva, hogy cseresznyevirágok nyílnak, a szerelem megörvendeztette a szívemet. Nagyon profin tudok már kínaiul. És érdekes, amíg mi a cseresznyefákat fotózzuk és kamerázzuk, a helyiek minket. Úgy látszik, még unikumnak számítunk itt a sok kínai között. No, láttunk szakurát, igaz nem Japánban, hanem Sánghajban. Ha márciusban vagy áprilisban jártok itt, akkor ide azért szerintem megéri eljönni, bár igaz, hogy nagyon messze van a központtól, nagyjából 1 órás
út metróval, de nagyon kellemes kis hely. Egy kicsit még metróztunk ma, és eljöttünk egy ikonikus építészeti projekthez itt Sanghaiban, ez a Thousand Trees, azaz 1000 fa épülete. A koncepció lényeg, hogy az épületet több száz, azaz nagyjából 1000 fa borítja, mintha egy mesterséges hegy lenne. Az épület ilyen lépcsőzetesen emelkedik, és egyébként úgy néz ki, mintha betonoszlopok lennének a fatörzsek, és a ráültetett fák pedig a lombkoronák. Csak úgy érdekességképpen. Egy látogatást el is megér. A tervezést egyébként részben a függőkertek és hegyek inspirálták, valamint az olyan történelmi helyek, mint a babiloni függőkertek. Közvetlenül az 1000 fa épülete mellett található Sanghai egyik legismertebb kortárs művészeti negyede, az M50 Kreatív Park. Itt régen raktárépületek voltak, textilgyárak, és ezekben a régi raktárépületekben alakítottak ki a 2000-es évek elején különböző galériákat, illetve kreatív műhelyeket. Ezt fogjuk most megnézni, de előtte még iszunk egy finom kávét, illetve eszünk egy finom kínai pizzát. És talán még egy sör is belefér. Amíg várunk itt a következő metróra, addig néhány szó Sanghai tömegközlekedéséről, azon belül is a metróról. Mi azt használtuk. Nagyon profi a Sanghai metróhálózat, tiszta, rendezett és nem utolsó sorban gazdaságos. A vonaljegyek ára 3-tól 6 yuanig terjed, távolságfüggő, ami azt jelenti, hogy ilyen 150-től 300 forintig van egy vonaljegy. Kimentünk a központból a Guxin Parkba, ami nagyjából 15 km, az került 5 yuanba, 250 forintba. Minden ki van írva angolul is az állomásokon, illetve színes nyilakkal jelzik a padlón az irányt is, hogy merre kell mennetek, hogy hátszálltok. Rajta van a számozása is a metróvonalnak, illetve különböző színek vannak. Színek alapján is tudtok tájékozódni. Illetve ki van írva természetesen itt a metró fölött is az állomások neve,
angolul is, illetve ahol van csatlakozó metróvonal, ott azt is kiírják, ott tudtok átszállni az adott vonalra. Nagyon kényelmes használni, és nagyon gyorsan eljuttok egyik helyről a másikra. Szerintem ez a leggyorsabb közlekedési mód. Az úton közlekedni taxival azért egy picit neccesebb, ahogy láttam a forgalmat. És a fizetés természetesen Alipay-jel történik, a transport funkcióval tudtok QR kódot generálni, és azt kell odarakni a kapuhoz befele is, illetve kifele is. De erről beszéltem egy külön videóban is. És ha azt hittétek, hogy a videóban nem lesz kaja, akkor most csalódni fogtok. Ezt nézzétek, milyen incsiklandozó bogarak, férgek. Ó, még 100 lába is van. Skorpió. Vannak pókok is. Hello. Miau. Itt a néni rábeszélt erre a New Row Shao Mian levesre, bármi is legyen az. No, elsőnek megkóstolom ezt a levest, aminek a büdös életben nem tudom kimondani még egyszer a nevét, az előbb ott elnyökögtem. Van benne húsi, tészta, talán csicseri borsó, ezek remélem nem heregolyók, talán valami kis tojás. Megkóstoljuk a levét. Finom. Nem is csicseri borsó, valami levesgyöngy. Finom és jó csípős. Tojás. Fú, a leves amúgy hatalmas adag, rengeteg tésztával. Szerintem van benne 1 kiló tészta. Nagyon csípős, viszont nagyon finom. És ez a hatalmas tál leves, és a sör volt 58 yuan, nagyjából 3000 forint. Kínában nagyon mennek ezek a dumplingok, vagy ilyen gőzött gombócok. From this. Megkóstoljuk a sertéshúsos, van még rákos is. Yes, please. Aha. Persze, hogy mehet rá csípős. Thank you. Thank you. Lássuk akkor ezt a gombócot. Nagyon finom. És jó hozzá ez a csípős szósz. Ez pedig elvileg a világ egyik legnagyobb, hanem a legnagyobb Starbucks kávézója, amely nem csak egyszerűen egy kávézó, hanem itt is pörkölik a kávét. Megmutatom.
természetesen fullon van, hiszen a Starbucks amúgy is nagyon népszerű Ázsiában, ez pedig egy igazán különleges Starbucks. Végig tudjátok itt nézni a kávépörkölést, illetve a csomagolást is, illetve a végén pedig tudtok is fogyasztani. Kértem egy kolumbiai kávés búzasört. Hát nem is tudom elmondani, milyen íze van. A kávét érezni, a sört annyira nem. Na mindegy. Kávéüzemből, a pörkölőüzemből egyenesen ide jön a kávéba, ezekbe a tartályokba, különböző fajták. Itt pedig megfőzik. És rögtön itt a Starbucks-szal szemben van ez az elképesztő luxusbutik, ez a hatalmas hajó. Hát azért ez sem kispályás. Ide azért nem megyünk be, ez nem a mi szintünk. Természetesen mind a Starbucks, mind pedig ez a Louis Vuitton hajó nagyon népszerű Insta helyszín, fotospot, úgyhogy itt mindig rengeteg ember van, bár igazából mindenhol rengeteg ember van. És bár biztos nem olcsó mulatság ez a Louis Vuitton butik, azért sorban állás van. Bár az is lehet, hogy csak körbe akarnak nézni bent. Kínai menő csávó a hajó előtt. Ezeket a mangókat nézzétek. Hát én ilyet még nem láttam, csak azt a Lidl zöldet. Oh, thank you. Vettem ilyen mangót, nagyon finom. Mondjuk kíváncsi leszek, hogy sörre mit fog okozni. Finom. Ezt nézzétek, csirkealkatrészleg van minden nyak, láb, talán még kakastaré is. Ó, itt vannak ilyen töltött piték, vagy bármi is legyen ez. Megkóstolunk egyet, megpróbáljuk. Megkóstolunk egy ilyen csípős marhás pitét. És a fizetés természetesen Alipay. Oké. Thank you. Finom. Amúgy annyira nem csípős. De csípős. Ez a marhahússal töltött pita nagyon finom volt, és 6 yuan volt, 300 forint. Szerintem ilyen 2-3 darabban jól is lehet lakni, úgyhogy ez egy nagyon tuti street food. Majd kóstoljátok meg. És az ételek árairól 30-50 yuan között van egy főétel, amelyek általában hatalmas adagok. Tehát ez azt jelenti, hogy ilyen 1500-2500 forintból meg tudtok kajálni. Italok nélkül mondtam. De hogyha kijöttök ilyen street foodos helyre, akkor, ahogy mondtam az előbb,
6-12 yuanból tudtok enni 2 ilyen pitét, ha nagyon éhesek vagytok, aztán pár órát azért kitartatok.